Meglátjuk szeretetlen. Gabinál szeretek birkát behajtani, mert ott bemennek maguktól. Szeretnél még terelni a blóval, vagy csak eldöntsem egy feladatot? Úgy de szép kifutása lehet. Figyelj, én meg nem mondom. Ha ezt tudom, hogy a... Nem a viszki a testvére, a viszki apjának a testvére. Mondom, a viszki apjának a testvére. Hey! Nem mindig kész, de nekem is az a bajom a májában. Lefekszik és már indul is. Ahelyett, hogy megvárná, hogy valami legyen. Nincs közülnek pórázatok? Azon húzom. Akkor itt maradsz. Erezd el, fül már, mert megy az. Jó, oké. Menjünk? Vagy Hívd hagyj? a kutyát! Hívd vissza a kutyát! Gyere! Jó. Visszahozza! Visszahozza! Lassíts! Fektesd le! Pályaszövéről ne kiabálj be, mert az Jó, baj. bocs. Lassan, nagyon lassan! Az már nekünk is szembe fordult, amikor kihajtottam. Az egy olyan szemétkedik, igen. De oda fordul a kutyára. Az a baj, hogy addig szórakozik azzal, azok fölfele meg el fognak szökni. Ne engedd, hogy... Jó, hívd le a kutyát most már! Hívd el! Azt hiszem a kajádnak annyi. Most tudod bele a tárba, nem? Ja? Ja, igaz, húsos lambucot ígértünk. Volt ilyen verseny. Hívd le! Hívjad! Mikor bizonyány belegyalogoltam, tudod, mikor Hívjad! Annyi, hadd menjen! Hívjad a kutyát! Hívjad! Annyi, hadd menjen! Úgyse tudja visszahozni, hát! Na még jó, hogy egyet többet hoztunk mindent. A múltkor 4-jel fejeztük be a versenyt. Távozott. Az egy verből. Azt mondta, elmondott neki. Ha volt vagy, mit tudom én, nem 40 birkántot volt, az jóval több. Távozott tőle. A verseny érdeklődés hiányába elmarad. Azt mondja, esznek. Birkát nem érdekel. Na, azt hiszem, hogy mehetünk birkát cserélni. Visszahozzuk, vagy visszahozzuk Nem, is le. hát az a baj, hogy már ilyen, és nézd meg, látod, az egyel Már foglalkozik, kiválna. és a többi Küldjem? elszökik. Igen. Állítsd le, Gabi, szerintem. Jó, gyere le! Gyere le! Menjél és próbáld a föntieket. A föntieket. Ezt az egyet meg. Menjél, Nem jó, jobbról!